Az én Mennyországon gyönyörű elragyog, ott hangszeren játszanak az angyalok. Vigyáznak rám, mikor éppelek a felett közt. Lehet meghaltam, a fény újra szűk, menet gyergye mennybe. Uram, mondd meg, hogy itt van az az éden paradicsom, ahol nem lehet sírni. Az ember érték, csak egymásért ver az összeszív. Ez így szép, ha nekem mindenki is szól, csak száll, csak nektek jár a szám. Az ember mélyre száll, nem képes utolérni. Az emlék, ez itt az aranykor, meg kell félni, ebben hinni. Nincs idő, se tér, csak fény fejráz, világ nem tud utolérni. Bűntelen mennyország, örök éden, élet a halál után, a fényben. Élet a fényben. Úton a menny felé, igaz fény, soha nem vége. Szálltárcsázok, atyák számát, és megüles a hulla közül. Hé, Panna! Újra üdvözöllek itt a földön! Segítek találni? Gyere! Köszönöm! Hát nagyon gratulálok, milyen volt? Eszméletlen volt. Eszméletlen volt? Jól érezted magad a levegőbe? Egy picit az elején mostan. Olyan izgalmas volt, bocsánat. A ugrás, meg a rögtön, de nagyon jó volt. Érezted a levegőt, nem? Nagyon. Akkor egy ötös. Gratulálok! Köszönöm. Gratulálok én is! Gratulálok még egyszer! Azok az emberek, akik szerettek, vagy ismertek minket. Élet és halál, mind a kettő ugyanaz. Melyik a jobb, és melyik a rosszabb? Ó, mondd betyám, én kíváncsi vagyok rá, hogy létezik-e törvénytelen mennyország. Mama fáj, testvérem távol, már a múltba hallom őt. Hajtás, villanás, boldogság, fekete felhők szórnak ránk, fájdalmattól áll, elvisz a nagy halál. Bűntelen mennyország, örök éden, élet a halál után, a fényben. Élet a fényben. Úton a menny felé, igaz fény.